Let's just pray. Father, we just thank you. Imádkozzunk. Atyám, köszönjük neked. That through the song that we've just sung, that we can say, Lord, I give you my life. Hogy az éneken keresztül, amit most énekeltünk, elmondhatjuk neked, hogy neked adjuk az életet. Let's just pray. We thank you, Lord, that we can say with Paul. Köszönjük, Atyám, hogy elmondhatjuk Pállal. I no longer live. Hogy élek többé nem én. But Christ lives in and through me. Hanem él bennem és rajtam keresztül a Krisztus. Lord, that is the prayer of our hearts. Uram, ez a szívünk imája. And so, Father, we pray that you will come and bless us this afternoon. Tehát, Atyám, kérünk most, hogy jöjj és áldj meg minket ma délután. Lord, open our spiritual eyes. Uram, nyisd meg a szellemi szemeinket. Lord, we've beheld you in glory now as we entered in worship. Uram, szemléltünk téged a dicsőségben, ahogy belépünk az imádásba most. And we thank you that we could declare to the spiritual realm who is our God. És köszönjük, hogy kijelenthetjük a szellemi világnak, hogy ki a mi Istenünk. You are the God that we have chosen to serve. Téged választottunk Istenünknek, akit szolgálunk. And we will not bow down to any other gods. És nem borulunk le semmilyen más Isten előtt. And we ask you, Lord, és kérünk, Uram, you will give us spiritual understanding this afternoon. Hogy ma délután adj nekünk szellemi megértést. That we will be able to see how the enemy has infiltrated. Hogy lássuk, hogy hogyan szivárgott be az ellenség. In the name of Jesus. Jézus nevében. Lord, that you will train us this afternoon. Uram, hogy képezz ki minket ma délután. That you will give us that revelation understanding. Adj nekünk kijelentést és megértést. Lord, as watchmen on the walls. Uram, nekünk, mint őreállóknak a falon. And identify the enemy. Hogy lássuk és fel tudjuk ismerni az ellenséget. So that we can blow the shofar. Hogy megfújhassuk a sófárt. That we can declare war. És hadat üzenhessünk. That we can summon the troops for. Hogy összegyűjtessük a csapatokat a harcra. Jézus nevében. Köszönjük, Atyám. Amen. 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 Okay, this has been quite a rushed job, so I just trust that you bear with me this afternoon. Elég gyors munka volt ez, aminek az eredményét bemutatom most, úgyhogy bízom benne, hogy el fogtok viselni engem ma délután. Dass ihr einfach das noch mitträgt. We came to Basel the first time in February this year. Idén februárban jöttünk először Bázelbe. Dieses Jahr. And, you know, as a team, those of you that understand our ministry, we do some of the mapping of what God shows us. Und tudjátok, mi, mint csapat, aki ismeri a szolgálatunkat kicsit, azt tudja, hogy mi föl szoktuk térképezni azokat a helyeket, amiket Isten megmutat nekünk. History of the cities where we go to. Hogy megértsük azoknak a városoknak a történelmét, ahova megyünk. And when we started to look at the history of Basel, we just realized this is a big battle. És amikor megnéztük Bázel történelmét, akkor felismertük, hogy ez egy nagy csata lesz. And so we realized we had to do our homework properly. Tehát tudtuk, hogy megfelelő módon el kell végeznünk a házi feladatunkat. Dass wir noch große Hausaufgaben da tun mussten. We realized that we cannot move in presumption in this battle. Felismertük, hogy ebben a csatában nem cselekedhetünk feltételezések alapján. Sein, wenn wir jetzt in diesen Kampf ziehen. Because we were dealing with some very ancient powers. Mert néhány nagyon ősi erővel kell megbirkóznunk. Uns befassen müssen. And so we knew about this conference that was coming now in September. Tudtuk, hogy most szeptemberben lesz ez a konferencia. September hier kommen würde. And we thought, we will wait for the international team to come. És arra gondoltunk, hogy megvárjuk, amíg jön a nemzetközi csapat. Nationale team kommt. Before we even touch this thing. Mielőtt akár hozzá nyúlnánk ehhez a problémához. And so God brought in the generals. És akkor Isten elhozta a tábornokokat. What we're going to do this afternoon, I'm just going to present what we found. Ma délután szeretném bemutatni nektek, hogy mit találtunk. Was ich tun möchte, ist hier zu präsentieren, was wir erforscht haben. Because today is the day of strategy and how do we plan for battle. Mert ma van a stratégia napja, ma tervezzük meg, hogy hogyan fogjuk a csatát megvívni. Kampf konkrét.
And we also know that being in this ministry, it's very important to have prayer backup. Mi azt is tudjuk, hogy ha valaki ebben a szolgálatban áll, akkor nagyon fontos az ima háttér. Rückendeckung haben. Now, the focus of where God has called me and trained me is on cleaning the soldier. Isten engem elsősorban arra hívott el, hogy a katonák megtisztításának a szolgálatában működjek. Einigen zuerst. And that is why we look specifically at the wounds of the past and deliverance and iniquities. Ezért nézzük meg különösen a múlt sebeit, a kötelékeket, a szabadulást és az bűnösséget. The marriage camps which family so that the relationships can be strong. Házassági táborokat is tartunk, ahol megerősödhetnek a házasságot és a családi kötelékek. After all of that has been done, then we go to war. És mi csak akkor megyünk háborúba, miután már mindezt végigcsináltuk. So we are very careful when it comes to God's order and structure. Tehát nagyon vigyázunk, amikor Isten rendjéről és struktúrájáról, felépítéséről van szó, mert tudjátok, ez háború. He is not Mickey Mouse. És az ellenség nem a Mickey egér. Kämpfen ist nicht der Mickey Mouse. Okay, we're fighting a real war. Igazi háborúban küzdünk. In einem reellen Krieg. So before we come on a trip, then we go into a fast and we wait upon the Lord and we get scriptures. Tehát mielőtt elmegyünk egy csatába, böjtölünk, várunk az Úrra, és igéket kapunk. Von ihm. And when the team arrived in Basel, these are some of the things God started to show us. És amikor mi, ez a csapat megérkeztünk Bázelbe, az Úr a következő dolgokat kezdte nekünk mutatni. Uns zuerst zeigte. Elna, we were tired. It was, a bit of jet lag, and we were lying down to sleep. Amikor megérkeztünk, kicsit álmosak voltunk a jetlag miatt, és lefeküdtünk aludni. Zu schlafen. And just before she goes off into sleep, then the Lord normally gives her these visions. Általában Elna akkor kap látomásokat az Úrtól, mielőtt álomba merülne. Sie daher nochmals heraus und gibt ihr eine Vision. And she sat straight up and she said, I see a woman's lips speaking over the city. És hirtelen fölült Elna, és azt mondta, hogy látom, hogy egy nő szája beszél a város fölött. Stadt. And we thought, wow, what does that mean? És mi azt mondtuk, mit jelenthet ez? It's das. This must be some female's figure that's a very strong woman speaking over the city. Biztos van egy nagyon erős női figura a város fölött, amelyik beszél a városról. Über diese Stadt. And then we started to say, Father God, speak to us. We asked them, are there women in government here in this place? És elkezdtünk imádkozni, hogy az Úr mutassa meg, hogy mit jelenthet ez, és megkérdeztük a helyieket is, hogy van-e itt a kormányzatban nő, vagy valamilyen női vezető. Started us on a trail of research. És ez elindított minket a kutatás egy ösvényén. Untersuchen. So what I want to share with you is that God gives us impressions through scriptures and through visions. Tehát szeretném elmondani nektek, hogy Isten ad nekünk benyomásokat igéken és látomásokon keresztül. Oder auch durch Visionen. And it's like a clue, and then we start to follow that track. És ezek olyanok, mint a kulcsok, és utána az ezek által megadott ösvényen indulunk el. Weiter. Now this is even before we'd gone into the city at all. We'd seen nothing. Ilyenkor még nem láttunk semmit, mikor ez történt, még el sem indultunk a városba. Nichts angeschaut. And so it's important that whatever the scriptures are and whatever the impressions are, we need to back it up and prove it from the research. Tehát fontos, hogy bármilyen igét vagy látomást kapunk, azt alá tudjuk támasztani azzal, amit a kutatás során találunk. Müssen das wie sehen, ob das wirklich bewiesen ist, oder wir müssen schauen, ob sich das deckt mit der Forschung, mit dem, was wir dann auch sehen an diesem Ort. So we were following this track of this woman. Tehát ezt az asszonyra vonatkozó ösvényt kezdtük követni. But the Rhine River is very defiled. És azt mutatta nekünk az Úr, hogy a Rhine folyó nagyon szennyes. Chief that came and did certain rituals in the city. Azt mutatta az Úr, hogy egy bizonyos indián pap jött ide, és bizonyos szertartásokat végzett el a városban. An diesem Fluss. We saw a folyónál.
flower from Scotland and opening its seed over the cities. Láttunk egy skót virágot, ami kinyílt a város fölött, és a magjait a városra szórta. Tehát mit kezdjünk itt egy skót virággal? And we got the word Loch Ness monster. És a Loch Nessi szörny fogalmát is megkaptuk az úr. Lord, we're in Basel. És azt mondtuk, Uram, hát most Baselban vagyunk. We're not in Scotland, Lord. Uram, nem Skóciában vagyunk. Get these impressions and we're saying, Father, help us understand. De megkaptuk ezeket a benyomásokat, és imádkoztunk, hogy az Úr mutassa meg nekünk, magyarázza meg ezeket. Saw that they do rituals with clouds, with a cloud. Aztán azt is láttuk, hogy felhőkkel végeznek szertartásokat emberek. Okay, now we started to look at the research. És utána elkezdtük a kutatást. Dies zu erforschen. Now we've got to understand the impressions God gives us, and we must now put it together with what is going on in the research. Meg kell értenünk, hogy Isten adja ezeket a benyomásokat nekünk, de ezeket össze kell párosítanunk a kutatási eredményekkel. Hintergründen, die wir in der Stadt erforschten. So the historical facts about Basel. Tehát a történelmi tények Bázellel kapcsolatban. In 1897, Zion was founded in Basel. 1897-ben jött létre Bázelben a cionizmus. Where the casino is today. És ott, ahol ma a kaszinó van, tehát ez az épület, ahol tartják ezt a Ist das nicht? Konferenciát. Nem érdekes? In dem Casino, wo die Konferenz jetzt stattfand. Tehát a kaszinó, ahol a konferencia volt. Mason Lodge was founded in a big cathedral, the Münster. A Münsterben, egy nagy katedrálisban jött létre az első szabadkőműves páholy. Kathedrale in Basel. In 1912, there was the World Peace Congress. 1912-ben tartották itt a béke világkongresszust. So know that Switzerland is neutral ground. Azt is tudjuk, hogy Svájc semleges ország. Switzerland also houses the Humanism Expo. De Svájcban van a Humanizmus Expo is. Messe, also diese humanistische Ausstellung. Also the Sex and Porn Expo. De a szex és pornó expónak is itt van a helyszíne. Esoteric events that take place. It's a world festival of the esoteric people in the world come here to Basel. Ezoterikus világfesztivál is szokott itt lenni, tehát a világ minden részéről jönnek ide ezoterikus emberek évente. They brought his casket from Egypt and they brought it to Basel. És Tutankamon sírját is, koporsóját is elhozták Egyiptomból ide Bázelbe, hogy kiállítsák. Okay, and then we started to travel around and have a look at what do we see in the city. Aztán elkezdtünk utazgatni és megnézni, hogy mi látható a városban. Beobachten, was wir da sehen können in der Stadt. And the first place where Lawan took us was Krishona, which is one of the highest places around the city. Larvin első ízben a Krishónába vitt minket, ami a város legmagasabb pontja, meg legmagasabb része. Okay. All right. Okay, also alle ihr, die hier sitzt, könnt ihr etwas zum Schreiben herausnehmen und diese Punkte, weil das sind jetzt... Mindenki, aki most itt van, jegyzeteket készíthet, leírhatja a fontos dolgokat, mert amikor majd a csata jön, akkor jó, hogyha jegyzeteiteket hozzátok magatokkal. The research we did and then how to work out the battle plan strategy. Azt gondolom nagyon fontos, hogy végig kövessük a kutatás eredményeit, amit elvégeztünk, és utána megtervezni a csatát. Dass ihr die aufnehmt und danach dann den Kriegsplan, eben die Strategie mitbekommt. So that when the generals come and tell us this is how we go to war, you've got the background. You cannot... Hogy amikor már jönnek a tábornokok, és megmondják, hogy mi a stratégia, hogyan fogjuk a csatát vívni, akkor majd értsétek, hogy mi a háttér, tehát mi a tanulmány eredménye az egésznek, ami az egész mögött van. Tehát amikor fölmentünk erre a kis hegyre, and on top of that we walked around the whole, it's a huge television tower. Van egy nagy tévéadó torony a Krishona, tehát ennek a hegynek a tetején. Großen Fernsehturm, diese Fernsehstation herumgegangen.
And Larwin started to pray out of his heart. Und Larwin elkezdett a szívéből imádkozni. And we first started to pray for the Jewish people in the city to start to see the Messiah. És először azért kezdtünk imádkozni, hogy a város zsidó lakói elkezdjék meglátni Jézust, mint messiásukat, mint királyukat. Ihren König zu erkennen. And you know where the Jewish people have got hurt and they've gone into New Age and all sorts of nonsense, to call them back to the God of Israel. Tudjátok, és azokat a zsidókat, akik a fájdalmaik miatt bementek New Age-be és mindenféle egyéb dolgokba, hogy visszatérjenek a messiáshoz. Ezért imádkoztunk. Prayed for the Jewish people. We started to pray for the Christians here in Basel. És miután a zsidókért imádkoztunk, elkezdtünk a keresztényekért imádkozni Bázelben. And then you know that this tower will be used as Christian radio station and television station. És imádkoztunk azért, hogy ezt a tornyot használják majd keresztény rádió és tévéadások sugárzására, hogy az ige ebből a toronyból kiindulva eljuthasson sok helyre. We went to look at the strong man over the city. És utána elmentünk megnézni a város fölötti erős embert. Now what we found was it's very interesting because we're going to talk about the basilisk. Nagyon érdekes, amit találtunk, mert a baziliszkuszról fogunk beszélni. Notice that the foundation of all of the occult. És szeretném, hogyha látnátok, hogy minden okkult dolognak az alapja, des Okkultismus, you always find a false trinity. Az, hogy mindig van egy hamis háromság. And I think that Fernando did a good job this morning to teach that. És azt gondolom, hogy Fernando ma délelőtt nagyon jó tanítást adott erről. To lehren. And so I want you to notice the fleur-de-lis. Tehát szeretném, hogyha felismernétek itt a liliomot. And this is also the sign of the Boy Scouts movement. Ez a cserkészeknek is a jele. And we know it's also very strong in France. Franciaországban nagyon erős hatása van ennek. Just keep that in mind and let's follow the basilisk. Tehát tartsuk ezt eszünkben, és közben kövessük a baziliszkusz témáját. Okay, I'm sorry, maybe if we put the lights, well, we can't with that. Können wir etwas abstellen? Just so that we can das ist besser just for erkennen. now, yeah. We can give you the slides to cut into the leoltják a villanyt egy kicsit. Into the video. Okay. What do you see there? Tehát mit láttok itt? Yeah. Do you see again the tail of the basilisk and látjátok újra a authority over the city baziliszkusz farkát? Of the Babylonian Trinity. És a város fölötti tekintélynek a jele az a babiloni háromságnak a jele. Über der Stadt, das trägt das Zeichen dieser Dreieinigkeit von Babylonien. Can you see who are these guys? Látjátok, kik ezek? Viecher da sind. The basilisk. Now, itt a baziliszkusz. Some of the research of the basilisk. Nézzünk meg néhány kutatási eredményt a baziliszkusszal kapcsolatban. Say that it's supposed to be a fabulous animal with a snake body. Állítólag ez egy mesebeli állat, pointed crest. amely ein Fabelwesen, amelynek kígyóteste van, egy ilyen csúcsosodó feje, vagy egy ilyen kicsúcsosodó feje van, és három ágú karma. Been born from a yolkless egg. Ágú bóbitája van, és egy petesejt nélküli tojásból kelt ki állítólag. Tehát egy három ágú bóbitája van. Egy kakas tojta ezt a tojást. Gelegt hat. And then a big fat toad, like a big frog. És utána egy nagy kövér béka ült rá erre a tojásra, hogy kikeltse. And this egg was lying in a bed of dung. És egy trágya gödörben feküdt ez a tojás. Ein Nest von Mist gelegt. That doesn't sound good, does it? Also, nem hangzik túl jól, ugye? And so this basilisk was supposed to have been born from this yolkless egg. Tehát ennek a baziliszkusznak állítólag ebből a betessejt nélküli tojásból kellett kikelnie. Geboren worden. Now here we see this basilisk, and it's said to be founded at the Guberbrunnen in Basel. There's a specific place. Bázelben egy különleges hely, ennek a szobornak a helye, ez a baziliszkusz szobra. Ezt am Gerbebrunnen. A Gerbe kútnál hozták létre. Grasps the crest. És ahogy látjátok, ez Bázelt
öleli át. Sich hier fest am Wappen von Basel. Bázel címerét öleli át ez a baziliszkus, és ezzel azt mondja, hogy én uralkodom az egész város fölött. Ich regiere über diese ganze Stadt. Okay. Now we get to something very interesting. This is the first city that I saw this cosmic egg. Aztán nagyon érdekes dolog következik. Ez az első város, amiben felismertem ezt a kozmikus tojást. Now, this is research that we found in one of the books. Maybe ezt a rajzot egy könyvben találtuk. Megmutatjuk mindjárt a könyvet. Serious Basel. Okay, a titokzatos Bázel című könyvben, egy világi könyvben találtuk ezt a rajzot. Itt azt látjuk. Brennan, where the origin, right there in the middle, that's where the basilisk was born. Ott van középen, az a középső pont, az a Gruber kút, ahol ez a baziliszkus megszületett állítólag. Work with the moon and the worship of the moon. És a hold járásának az íve van köréje rajzolva, mert az a holdimádáshoz kötődik. Center. És a hold sarló is itt van a középen. A középvonalon megy át a hold sarló. Scriptures about the basilisk. És aztán az Úr elkezdett igéket adni nekünk a baziliszkuszról. In Isaiah 59 verse 5. Az Ézsaiás 59:5-ben. They hatch vipers' eggs and weave the spider's web. Vipera tojásait költi ki, és pókhálót szőnek. Und weben das Spinnennetz. He who eats their eggs dies. Und wer aki tojásaikból eszik, meghal. And from that which is crushed, a viper breaks out. És ha egyre rátapodsz, vipera kél ki. Daraus kommt eine Schlange hervor. Okay. There's another scripture. Van egy másik ige. Az Ézsaiás 14. Jesaja 14:29. 29-ben. About the serpent's roots will come forth. From the serpent's roots will come forth a viper. Ez azt mondja, hogy a kígyó magvából baziliszkusz jő ki. Wird eine Viper hervorkommen. And its offspring, its children will be a fiery flying serpent. Und amelytől szárnyas sárkány származik. Ezek lesznek a gyerekei. Tüzes, szárnyas, repülő sárkányok. Verse 6. Ézsaiás 36. The viper and the fiery flying serpent. A viperáról és a tüzes repülő sárkányról szól. There are other scriptures, but I think those are the ones that you must just jot down and read them up. Also schreibt ein vannak még más igék is erről, de gondolom, hogy ez elég, hogyha ezeket leírjátok és majd olvassátok. A place called the Munster, which is in the middle of Basel. Most a huge cathedral. Münster következik, amely Bázel központjában van egy hatalmas katedrális. Okay, now this is a very important place of demonic worship. Egy nagyon fontos helyszíne a démonikus imádásnak. And we see that this is specifically with the summer solstice, you know, when it's the hottest day, the longest day of the year. Különösen a nyári napfordulóhoz kötődik ez, tehát amikor az év leghosszabb napja van. Ja, Svende, ja. That is when the sun then shines in. Mert ilyenkor a nap besüt ezzel az ablakon, worship the sun god. És mindenfelől jönnek az emberek, hogy a napistent imádják. Dieses Fenster ezen a napon. Kommen von überall her, um eigentlich diese Sonne anzubeten. Now, this cathedral was dedicated to the Virgin Mary, Queen of Heaven. Ezt a katedrálist a Szűz Máriának, tehát az ég királynőjének szentelték oda. But the foundations is from the Celts. De a kelták fektették le az alapokat. About. And in this cathedral was the first Freemason lodge. És ebben a katedrálisban működött az első szabadkőműves páholy. Roger. Now, you can go if, I'm sure we'll be going there, but it's outside you see the old ancient wall still standing of the Celts. Biztos vagyok benne, hogy oda el fogunk menni, és hogyha oda elmegyünk, látni fogjátok az épületen kívül még a régi kelta falakat. Could you just give us a bit of background on this? Kis hátteret tudnál mondani erről, hogy reggel mikor jönnek oda, mikor várnak a napra? A könyvben le van ez írva. Also es ist eben 24. Juni um 5 Uhr morgens. It's 24 June, 5 o'clock. Június 14
24-én reggel 5-kor. Öffnet schon um 4 Uhr die Tür dort. The pastor will also be there and opens the door at 4 o'clock. Ott van a pap, és reggel 5-kor kinyitja az ajtót, hogy bemehessenek az emberek. És akkor sok okkult ember találkozik ott. Diese Sonne, die da dann And hereinkommt. wait then for the sun to enter. És várnak arra, hogy a nap megjelenjen az ablakban. Notice the direction that the cathedrals are all. És azt gondolom, hogy az is fontos, hogy minden európai katedrális milyen égtáj felé beállva van megépítve. Welche Richtung sie gebaut sind. They are all worshipping the sun god. Mindegyik a napisten imádására van beállítva. Sonnengott gebaut. Okay. All right. Just before we get there, I want to share with you that there is a place in the Rhine River. Mielőtt odaérnék, szeretném megmutatni nektek, hogy van egy hely a Rhein folyóban, Drin einen Ort, and that they call the World Citizen Point. amit úgy hívnak, hogy a világpolgárok pontja. den Weltbewohnerspunkt. There is a memorial stone where the 3 countries meet. Van itt egy emlékpont, ahol a 3 ország találkozik, Svájc, Franciaország és Németország. Effen. And what we see is you've got like the monument is like 3 flags that are intertwined. Olyan ez az emlékmű, mint hogyha 3 zászló fonódna össze egymással. 3 Wappen, die ineinander verschlungen sind. And it's the 3 flags, and in the middle there's a point. There's a circle with a point. Tehát egy kör, amiben fölálltak ezek a zászlók, és a közepén van egy pont a 3 zászlók között. It's a typical Freemason symbol. Ez egy tipikus szabadkőműves jelkép. Eurozeichen. Okay. Sorry. There it is. Okay, Here sorry, is there this. it is. There's the world. Ez a világpolgárok pontja. See how I think this is also a very important place to go. Azt gondolom, ez is nagyon fontos hely, ahova el kell mennünk. As you can see, there are many inscriptions that are written. They've scratched all sorts of things on. Mert látjátok, hogy erre az emlékműre sok mindent véstek be, szövegeket. Okay, so it's the 4 directions. A 4 égtáj. Which are very important. They also work with the 4 seasons and the és ez nagyon fontos, mert north, south, east, west. A szél 4 irányával és a 4 évszakkal is kötődik ez a jelképiség. Nach Windrichtung. Tehát meg az égtájakkal is. Okay, now what happened was there is the Basel Mission Center. A bázeli missziós központ is itt van. Centrum der Basler Mission. And God had spoken to us as a team that we are to build an altar. És Isten azt mondta a csoportunknak, hogy építsünk itt egy oltárt. Einen Altar erbauen sollten. But we didn't know where. We've got to ask God, Father, where? De nem tudtuk, hogy hol. Meg kellett kérdeznünk az Urat, hogy Atyám, hol akarod, hogy építsük ezt az oltárt? We asked Lowen about the history. He told us about the mission center. És amikor Larvintól az történelem iránt érdeklődtünk, akkor ő mesélt nekünk a missziós központról. And in that missions house, they would do translations of the. Ebben a missziós házban különböző nyelvekre, a nemzetek nyelveire fordították a Bibliát. Wohnhaus, da wurden vorher ja ursprünglich Übersetzungen gemacht von Bibeln, die auf der ganzen Welt dann hinreichten. And what was very special is that it was at that mission house that the Bible was translated into Larwin's home language. És különleges dolog volt, hogy ebben a missziós házban fordították le a Bibliát Larvin anyanyelvére, és Die Sprache von wo Larvin herkommt. And he is a result, a seed of és Larvin went forth from the mission house into India. Annak az üzenetnek, annak az igének az egyik gyümölcse, amely eljutott Indiába innen a missziós házból. Nem erőteljes dolog ez, úgyhogy az Úr bizonyságot tett nekünk arról, hogy igen, ott kell felépítenünk ezt az oltárt. Wir müssen dorthin gehen und dort diesen Altar aufbauen. Lowen, come and share with us what was your experience. Larvin, légy szíves, gyere és mondd el nekünk, hogy mit éltél át ezzel az oltárral kapcsolatban, amikor köveket kerestünk. Wow. That was very, I didn't even know that this picture will be taken. Nem is tudtam, hogy ez a fénykép elkészült. Scheinen wird. We were running around looking for stones we couldn't find quickly. Futkároztunk és köveket kerestünk, de nem volt könnyű megtalálni a köveket. In the front is the big mission house in the front. Az előtérben ott van egy
óriási fenséges épület, ez a missziós ház. Imposantes Gebäude. That building, they were meeting this esoteric people. És ebben az épületben For the esoteric people. jelenleg ezoterikus emberek bérlik, és ezoterikus konferenciákat tartanak ebben a missziós központban. Auch Konferenzen gemacht, gelehrt über esoterische Dinge. So we all, that day, I mean, it was very interesting. I couldn't find stones so quickly. Nagyon érdekes volt, hogy azon a napon nem találtam túl gyorsan köveket, hogy kerestük a köveket. Tehát Amanda csoportja is ott volt, 5-6 voltunk ott. How do I say? What did you feel? I felt such a, how do you say, prophetic, that moment that I'm doing very significant. És nagyon profetikusnak éreztem a pillanatot, amikor építettem az oltárt. And I didn't know the sírtam, és nagyon éreztem, hogy nagyon jelentős ez a how the Lord was cselekedet. Und obwohl ich noch nicht alles wusste, was ich heute weiß. Ma már értem a ma hallott tanításokból, hogy mi a fontossága ennek a kövekből épített oltárnak ott, de éreztem, hogy ez nagyon fontos, és ott sírtam a profetikus pillanat jelentősége miatt. In der geistlichen Welt. Tudom, hogy valami történt szellemben. You have to build altars like this because én soha nem gondoltam volna, hogy for altars to pray through the mouth. Ilyen módon oltárokat kell építenünk, mert én mindig azt gondoltam, hogy a szánkkal kimondott imákkal építünk oltárokat csupán. Ist etwas, was wir mit unseren Gebeten bauen. It was a little strange for me to do that. Úgyhogy nekem kicsit furcsa volt, hogy ezt kell tennem. Be kell valljam, hogy azon a napon érdekes volt ez. Such a presence of God. De ahogy ezt tettem, éreztem Istennek a jelenlétét. I was really weeping there. Nagyon sírtam ott. And I just felt, and then they brought this, all of us found the stones and we poured wine. Aztán mindannyian megtanultuk a köveket. Bread underneath there. És felépítettük, és öntöttünk rá olajat és bort, és megsóztuk, és alá kenyeret tettünk. Und ich hatte wieder den Eindruck, dieser Ort. És az volt a benyomásom, hogy visszakapjuk majd ezt a területet, és újra the mission will be revived and Istennek lesz ez egy központja, to the nation. És a missziós tevékenység feléled, és újra az evangélium fog ebből az épületből elindulva eljutni a nemzetekhez. It's so funny, we are praying for a center. Annyira furcsa, hogy mi is itt Bázelben imádkozunk egy központért, és ez tökéletes helyszín lenne ennek. Very big. Nagyon nagy épület. Very big, lot of rooms to have conferences. Sok helyiség van benne, sok konferenciát lehetne tartani. Ennél nagyobb termek is vannak, szemináriókat lehetne tartani. There are a huge, lot of vacant places. Hátul pedig nagy üres terület van, tehát új dolgokat építhetnénk. Even to start an old people's home, there is a beautiful. És az a látásom, hogy még egy idősek otthonát is lehetne ott létesíteni, a jobb oldalon van egy nagyon szép terület. And doing all this, going in my spirit, Lord. És ahogy ott ültem, és építettem az oltárt, ezek a dolgok mentek végig a szellememben, és arra gondoltam, hogy talán ez lenne az a hely, amit nekünk erre kéne használnunk. Last year, és tavaly, we went to pray. Last year we founded Bete. Und letztes alapítottuk meg ezt az alapítványt, az alapítványunkat, a Bete. To, how do you say, start our Bete officially. És akartunk egy helyszínt, ahol hivatalosan beindíthatjuk az alapítványt. All the Bete team to meet. We are 11 of us. Tehát akartuk, hogy place to eat, and then az alapítványnak a hivatalos csapatja, 11-en voltunk akkor hivatalosan, találkozzunk egy helyszínen, és együnk együtt. Megpróbáltam más helyszíneket is. De valahogy nem volt békességem abban, hogy valamilyen étterembe menjünk el. De amikor let me go inside if they have a restaurant. Ezelőtt az épület mellett elmentem, akkor az volt a benyomásom, hogy menjek be és kérdezzem meg, hogy van-e éttermük, és van nekik egy nagyon szép éttermük. Room for prayer and restaurant. Tehát kibéreltem ott egy termet. Tavaly novemberben egy helyet kibéreltünk ott, az éttermet, és ott imádkoztunk is együtt, és ez volt a kezdetünk. És februárban pedig ezt csináltuk. Last step, we're taking back the land. Tehát lépésről lépésre visszafoglaljuk a területet. Okay, we honored the spiritual fathers and mothers of Basel. You know, the God. Kifejeztük a Bázel
Szellemi atyái és anyái iránt a tiszteletünket, amik ők Bázelben keresztényként alapítók voltak. És előhívtuk az Isten szerinti magot, hogy jöjjön vissza. Wieder zurückgerufen. And we prayed that the ancient wells of revival will be reopened. És imádkoztunk, hogy az ébredés ősi kutyai újra megnyíljanak. Wieder ausgegraben würden, wieder erweckt würden. There is a very important place. Aztán van egy nagyon fontos hely. It's a little town that dates back right to the year 708. Ez egy kis városka, 1708-ra nyúlik vissza a kezdete. Okay, I'm just going to go back. There it is. Ide jövök vissza. It's called Arlesheim. Und das ist Arlesheim. Arlesheimnek hívják. Oh. Okay, I'm sorry. So, Augusta. Oh, sorry. Okay, Augusta. This is Augusta. Zuerst noch das ist Augusta. Augusta az első. Ezt látjuk itt. Roman town. Ez egy ősi római városka. Eine alte römische Stadt. And it dates back as far as 440 BC. Sorry, 40 BC. Und es geht zurück. És Krisztus előtt 40-re nyúlik vissza a kezdete. Kilometers east out of Basel. Bázeltől keletre 10 kilométernyire van. And a lot of the Celtic things you can still find here. És még mindig sok kelta dolgot találhatunk meg itt, kelta emléket. Ancient city includes the temples that were dedicated to Diana and Apollo. És ebben a kis városban vannak olyan templomok, amiket oda szántak Apollónak és Dianának. Welche der Diana und Apollo geweiht wurden. There are also artifacts of Minerva. Vannak Minervának, Vénusznak, Pánnak és sok egyéb istennek is oda szánt, illetve őket ábrázoló műtárgyak, illetve művészeti alkotások. The city fathers of Basel went to this place and they fetched stones from this place and they used it as foundation stones to build the city of Basel. Tudnotok kell, hogy a Bázelt alapító atyák elmentek ebbe a régi római városkába, onnan hoztak el olyan köveket, amiket arra használtak, hogy Bázel alapköveit letegyék belőlük. And they loaded these blocks on boats and they took them via the river. Hajókra tették ezeket a köveket, és a folyón, a hajókon hozták őket Bázel helyszínére. Basel hinein. Und die Augusta Raurica nicht kennen, es ist eine sehr gut erhaltene Stadt eigentlich noch. And Augusta Raurica is Augusta Raurica ma is egy nagyon jól karban tartott hely. This is one of Ez az egyik templom, ami megmaradt. Himmel heruntergeholt haben. Where they also brought the fire. Ahova lehozták a tüzet a mennyből és az égből. Wo der Tempel für die Diana war. There is another. Van egy másik templom, Diana temploma, egy másik helyszínen. Ugyanitt. So I think this is a very important place. Tehát azt gondolom, ez egy nagyon fontos magaslat. Hochpunkt. Okay, then we go to Arlesheim. Und jetzt aztán jött Arlesheim. Okay, we just go past there. Now, this is the history of this little town that dates back to the year 708. 708-ra datálódik ennek a kisvárosnak a kezdete, vagy falunak a kezdete. Little town, when you get into this town, it is dark and evil. Amikor bemegyünk ebbe a kis faluba, sötét és gonosz helynek érezzük. Diese Stadt, dann ist es dunkel und sehr böse. It's like an evil cloud that's hanging over this place. Mint hogyha egy gonosz felhő lebegne a hely fölött. Überhängt. Now, the gardens are laid out according to mythology ideas. A kerteket a mitológia fogalmai értelmében helyezték el és építették. Mythological. Nach mythologischen Ideen haben sie die Gärten dort angelegt. Now, in these gardens, there are 3 small lakes. Ezek között, a kertek között van 3 kis tó. Seen oder Teiche. This is the place that is supposed to have the local female spirit. Ezen a helyen van valószínűleg a helyi női szellemnek a lakhelye. Kahlen weiblichen Geister residieren. And this female spirit is also linked to the Rhine River. És ez a női szellem a Rhein folyóhoz is kötődik. Fluss. And so this river flows, we know Basel that goes, the Rhine River that flows through Basel.
tudjuk, hogy Bázelen keresztül folyik a folyó. Basel But hindurch. there's another river called the Birsig River, which connects with this water spirit. De van egy másik kis folyó is, Einer Fluss, die Birsig. a Birsig folyó, ami kötődik ehhez a vízi szellemhez. Tells us that there are A legendák szerint female deities that those three lakes represent. 3 nő istenséget ábrázol ez a 3 tó. Weibliche Göttinnen gab, welche die 3 Flüsse hier repräsentierten. Now, that's one of them, and that is, she's called Odili. Ez az egyik, őt Odiliának hívják. Odilie. Odilie a neve. Golden cup, Und in És a kezében van egy arany kehely, which refers to the womb, which refers to the Holy Grail, the womb. God. ami a Szent Grálra vonatkozik, és az anya méhre, tehát az istennő imádásnak a jelképe. Okay, we don't have the 3 R's. She has Graal. this Graal that she has, this Holy Grail, has got 3 eyes. 3 szem van ezen a Szent Grálon, vagy kelyhen, amit a kezében tart. And she was supposed to have been born blind, und man Állítólag vakon született, sei, and her eyesight was healed when she was baptized as a baby. aber és amikor csecsemő korában megkeresztelték, akkor gyógyult meg a szeme. And so they say that she holds the original Holy Grail. És állítólag az ő kezében van az eredeti Szent Grál. Becher, also Heiligen Gral, in den Händen hielte. Now, for those of you that have already started to be awake in the spirit, Azok számára, akik már kezdtek megelevenedni szellemben, érzékenyek szellemben, read about the Da Vinci Code. és olvastatok a Da Vinci kódról, Und was gelesen? Now, that is the whole story about goddess worship. ez az egész történet az istennő imádásról szól. An Göttins Anbetung. And you will see the reason why, Anna was telling us that in Jerusalem, at the highest place, they've got this House of Austria. Emlékeztek, hogy Anna elmondta nekünk, hogy Jeruzsálem legmagasabb pontján ott van ez az Ausztria háza, Österreichische Haus, versteckt, verborgen. And they believe that this Mary Magdalene had 13 children from Jesus. Und sie és azt hiszik ezek az emberek, hogy Mária Magdalénának 13 gyereke volt Jézustól, ezt írja a Da Vinci kód. And that's one of the families is the Habsburg family. És a 13 gyerek közül az egyiktől származik a Habsburg család. 13 top bloodlines that, as Anna was saying, that are linked together in a circle in the House of Austria. És Jeruzsálemben, az Ausztria házában a 13 jelentős családi dinasztia van, amelyek egy körben összekötődnek egymással ebben a házban. Tehát itt a termékenységi kultuszokról van szó. Worshipping of the female womb. Az anya méh imádásáról. And we see it's obviously the Queen of Heaven. És látjuk nyilvánvalóan az ég királynője benne van ebben a történetben. dahinter. And in the whole story of the Da Vinci Code, you see about the cathedral there in France. És az egész Da Vinci kódnak a története az felismerhető, hogy a francia országban levő katedrálisok a lényeg, és a Szent Grálról és Mária Magdalénáról szól az egész. The Grail represents the womb. Tehát a kehely, a grál, a méhet jelenti. And so in the city of Basel, there is very strong worship of the womb of the woman. Tehát Bázelben nagyon erőteljes az anya méhnek a tisztelete. Mund. Okay, now she likes to represent herself in 3 different ways. Ez a hölgy figura 3 különböző módon szereti magát megmutatni. Verschiedene Arten. She also uses colors. Használja a színeket is. So when she's in her white form, she's the child. Amikor fehérben van, akkor ő a gyermek. Kind. When she's in her red form, she's the woman. Amikor vörös, akkor asszony. And when she wears black, she's the old lady, the crone. És amikor feketét hord, akkor öregasszony már. Frau. And so we need to understand the role of this woman. Can you see the female lips? Meg kell
értenünk ennek a női figurának a szerepét. Emlékeztek, amikor kezdetben az Úr mutatta nekünk a női száját, ami beszél? Herr uns gezeigt hat am Anfang. And so we need to understand that there is a demonic womb that is open in the spirit and the Tehát meg kell értenünk, hogy van egy place of Basel. démonikus szellemi méh, amelyből démoni dolgok születnek meg itt Bázelben. Diese Kräfte geboren werden in Basel hinein. So we have to hear from the generals. What are we going to do with it? Tehát majd a tábornokoknak kell megmondaniuk, hogy mit tegyünk ezzel a démoni méhkel. Mutterschoss. Hysterectomy. Wir müssen Igen, egy ilyen teljes kipakoló műtétet kell végeznünk. Azt mondják. Okay, but it's just important that you understand the roots of what is going on here. De fontos megértenünk, hogy mik a gyökerei azoknak a dolgoknak, amik itt történnek, és hogy még ma is mi történik. And so we must understand the cosmic egg that you saw is this holy womb. Meg kell értenünk, hogy ez a kozmikus tojás, amit láttunk az alaprajzban, ez tulajdonképpen szintén ezt a méhet jelképezi. Dieser Uterus, dieser Mutterschoss. So it's the contact point between heaven and earth for the demonic. Tehát a démoni világ számára ez a kapcsolódási pont az ég és a föld között. Dämonische Welt. Okay, now we're going to get to some of the religious festivals that have taken place for years, and then we'll see what is still happening today. Most végigmegyünk néhány vallási ünnepen, amelyek éveken keresztül történtek ebben a városban, és némelyik még ma is történik. On the 4 seasons. A 4 évszak alapján működnek ezek az ünnepségek, vagy fesztiválok. A certain Sie arbeiten durch die 4 Jahreszeiten. They have a certain spirit that rules from January over the awakening of the sun, you know, coming out of winter. In other words, a kind of a spring spirit. Van egy bizonyos szellem, amelyik az év kezdetétől működik egészen a nap feléledéséig. Am Anfang, also Tehát mondjuk egy ilyen tavaszi szellem, amíg, ahogy megszületik újra a nap. Spirit, the spring spirit, there are different dates. És a tavasz szellem alatt vannak különböző dátumok és ünnepségek. Feste oder feiern. And so she represents growth. Ő képviseli a növekedést. Präsentiert Wachstum. May weddings, you know, people that like... A májusi esküvőket, mert vannak emberek, akik májusban szeretnek házasságot kötni. She represents the upper world or the... Ő képviseli a mennyet, vagy az eget, a felső világot. Ez a női szellem. Ő jön a gyermek formájában. Einen Kindes. And she rules over the mountains and the hills. És ő uralkodik a hegyek és a dombok fölött. You want to share something? You must just come if you want to share. Okay. All right. What we then also still see as part of spring, aztán szintén a tavasz része deity is called Borbeth. Az, hogy Borbethnek hívják ezt a női istenséget. Ein weibliche Göttin namens Borbeth. Can you see the egg and the snake around the... Látjátok itt a tojást és körülötte a kígyót? Okay, this female is the 3 female deities. The one is Odili. Tehát a 3 női istenség, Odilie az egyik. The one is Krishona. Krishona a második. And the other one is Margareten. És Margarete a harmadik. So watch how they manifest in spring. Figyeljétek, hogy hogyan nyilvánulnak ezek meg. And winter. Und ihr könnt tavasszal, nyáron, ősszel és télen. Im Frühling, Sommer, Herbst und Winter. Now this is a festival that they call the Wildemann. Also, und das ist ein Ez egy olyan nennt man Wildemar. Wildemann nevű ünnepség, vadembert jelent. Ennek az a célja, hogy megbékítsék a napot magukkal, hogy újra süssön a nap. Zu besänftigen. And so part of these spring festivals is they would light fires on the river Rhine. A tavaszi ünnepségek része az, hogy a Rhein folyón tüzeket gyújtanak. Anzünden auf dem Rhein. And they would do the rituals and the festivals, they would wear masks and special costumes. És a szertartások és ünnepségek során
különleges állarcokat és jelmezeket hordanak a résztvevők. And it's very interesting that each mask bearer has to learn the dance steps from the one that danced the year before. És nagyon érdekes, hogy minden állarcosnak a saját táncának a lépéseit attól kell megtanulnia, aki az előző évben töltötte be ugyanazt a szerepet. Mit übernehmen von dem Typen, der das Jahr zuvor getanzt hat. And so when they do these festivals, they specifically focus on this bird. They call it the Vogelgriff. Ja. Und, és ezeknek a fesztiváloknak a keretén belül különösen a griffmadárra koncentrálnak, ez fontos. Vogelgriff, the bird griff. Okay, and this ritual is where they would have drummers that play. Ebben a szertartásban vannak furujások és dobosok. Pfeifen. And they would march with military elements. És úgy menetelnek a szereplők, mint a katonák. Elementen. With flags and cannons and salutes. Mit zászlókkal és puskákkal, és the uniform drummers. Szalutálnak, tisztelegnek, és egyenruhát hordanak. Wilderman, this wild man, when he turns his back on the city of Basel, és amikor ez a bizonyos on the River Rhine, vadember nevű szereplő hátat fordít Bázel városának, akkor levitorlázik a folyón, a Rhine folyón. Rhine herunter. And this is a declaration of war. És ez hadüzenet. To the sound of the drums. A dobok hangja mellett vitorlázik le a folyón. Des Krieges zu den Trommelschlägen. And so what they do in this specifically in this feast with this guy is they mix folk music with military drum beats. És ezen az ünnepen, ezzel a szereplővel a keveréke van a népzenének és a katonai dobpergésnek. Klingen. And so we need to understand that when these festivals take place, they are busy servicing. Meg kell értenünk, hogy amikor ezek az ünnepségek zajlanak, akkor ezzel az emberek ősi oltárokat szolgálnak. Okay, this is a picture that you can see. There's the bird figure. Also hier sehen wir diesen Vogelgriff. Itt van a griffmadárnak a szereplője, ott a vademberrel. Láthatók a dobosok, ahogy dobolnak. And it's very interesting because it's a specific dance. Nagyon érdekes, mert ez egy speciális tánc, amit az adott ütemre táncolnak. Can you see the banners of war? Látjátok a harci zászlókat? Flaggen. And so this releases lots and lots of powers and services this altar. Ez nagyon sok szellemi erőt szabadít fel, és szolgálja ezt az oltárt. Diesen alten Altären. So every year, roundabout, when they start for the spring festivals, tehát minden évben ezt csinálják, amikor elkezdik ezeket a tavaszi ünnepségeket. You know what is very interesting is that with the carnival festival. Tudjátok, nagyon érdekes a karnevál idején is, ez a Fastnacht Spring Festival nevű ünnepség, ami szintén a tavaszi ünnepségeknek a része. Ezeket az állarcokat hordják. You can see on top of their heads látjátok, hogy az embereknek a fején ilyen lámpások vannak. And here you see that the small pieces of cloth, bright colored cloths that they make their costumes from. És a jelmezeiket ilyen kis színes textil darabokból varják össze. Denen diese Kostüme gemacht sind, ganz bunt. The celebration that they celebrate with Fastnacht is celebrating the dead. Ezzel az estével, a Fastnachttal a halottakat ünneplik tulajdonképpen. Todes. And so they would play with these masks and they would either be a spirit playing that they dead. És az emberek ezekkel az állarcokkal játszanak, vagy szellemnek játsszák magukat, tehát halottak szellemeinek. Jemand, der tot ist. And the multicolored clothing is to refer to the rotting flesh. A sokszínű ruhájuk pedig a rothadó húst akarja, a bomló testet akarja ábrázolni. Rottet. The flute is very important. Nagyon fontos a furuja. Sehr interessant. It plays 6 notes. Es 6 hangot tud játszani ez. 6 holes. És 6 lyuk van rajta. Nagyon érdekes. Sounds. Okay. So these are all the spring festivals. Ezek mind a tavaszi ünnepek. Eben Frühlingsfeste. Then we get to the middle
of the summer Aztán jövünk equinox is where it's the hottest day. a nyár közepéhez. A nyár, amikor a nyári napforduló van, tehát a leghosszabb nyári nap, amikor nagyon meleg van. And then what you find here is she comes as the summer woman. Akkor látjuk, hogy ez az istennő személy, ez egy ilyen nő, nyári asszonyként jelenik meg. Pregnant, she can now bear children. Most már tud teherbe esni, sőt terhes is, és gyermekeket tud szülni. This is the Johannes festival. Ez a Johannes ünnep. Das Fest János ünnep. Is at this stage referring to herself as the middle earth, the earth and sea, the combination. Ekkor ez az asszony önmagára a föld és a tenger keverékeként utal. der Erde und Meer, also eben die Verbindung zwischen Erde und Tehát aki a föld és a tenger között áll. The flatlands and the fields and the lakes. És ilyenkor a tavak és a mezők és a síkságok fölött uralkodik. And so sehen. this is Odile. Das Ő Odilia. So remember we said she manifests herself in the three women. Emlékeztek rá, hogy azt mondtuk, hogy ő a három asszony képében mutatkozik meg. First it was Krishona. Először is Krishona volt, a tavaszi istennő. die Frühlingsgöttin. Now we've got the summer goddess and she's Odile. És akkor most ez a nyári istennő, ez az Odilia. Okay. And let's just see, here's some more, the vegetarian summer, it's just, you know, the crops are growing, the sun is shining good, érik a gabona, és süt a nap, és érnek a zöldségek, a növények, minden jól működik, ez a nyárnak a jellegzetessége. Most nézzük. I want to just show you that in this ceremony they jump fires. Meg akarom mutatni nektek, hogy ebben az ünnepségben tűzön ugranak az emberek. Ein Feuerhüpfen stattfindet. Now, this is a picture of the closing of the Olympic Games. Ez az olimpiai játékoknak a záró ünnepségéről van ez a kép. It's the same rituals. Ugyanazok a szertartások zajlottak ott is. In the closing ceremonies, the whole Olympic Games is worshipping the sun god. Tehát a záró ünnepségben az egész olimpiai játékok úgy, mint egészében a napistent imádja. Exact fire jumping is what they do on the Johannes Fest. Ez pedig az a tűzugrás, amit a János ünnepen tesznek. Fest getan wird. Worshipping the fire gods. A tűzisteneket imádják ezzel. There is also a very interesting ritual that they also do is where they burn brooms. Egy másik nagyon érdekes, being one of the weapons of God. Egy nagyon érdekes szertartás is, amelynek keretében söprüket égetnek el. Emlékeztek, hogy beszéltem a söprűről, mint Isten fegyveréről. Gottes Hand ein Instrument für ihn sind. And the Satan goes and copycats, and so they have a... És a sátán leutánozza ezt a dolgot, és akkor van egy ilyen nagy szertartás ezzel kapcsolatban, itt Lisztálban, Liszvölgyben. Hier wird dieses Ritual itt mellettünk. Mit diesen Besen, die da verbrannt werden. And so they make these special brooms, and then they put petrol all over them, and they... készítenek ilyen speciális söprűket, petróleumba áztatják őket, és meggyújtják őket. Big bonfires for... Tehát ilyen hatalmas tüzeket raknak a tűzistenek számára. Okay, let's now look at where this goddess comes. Most nézzük meg, hogy hol jön ez az istennőbe, mint öregasszony. Woher kommt das? It's the season of autumn and winter. Ez az ősszel és télen működik így. She comes and she portrays herself as the old woman, the crone. Ilyenkor öregasszonyként jelenik meg. Mutatkozik meg. Like an old woman, yeah. Ja, also so fast wie eine Hexe. So first she's egy banya. Tehát először egy szűz tavaszi leányzó. Mädchen. And then when it's the hottest day, she's the woman and she can... Aztán a legmelegebb napon ő már asszony, és gyermekeket tud szülni. Austragen kann. And now with autumn and winter, she goes into the old woman. És ősszel és télen pedig öregasszonyként működik. This is the sun that takes the journey to the underworld. You know, it starts to get cold and the sun goes away. Amikor ez akkor van, amikor elkezd hűlni az idő, a nap leszáll az alvilágba,
kezd lefelé menni. Harvest festivals. Tehát ekkor vannak az aratási ünnepek. It's Halloween. Ekkor van a halottak napja, Halloween. The underworld and the dead and the realms of the dead. Ez a halottak világával, a halottakkal, az alvilággal foglalkozik. Ganzen Unterwelt. And so it's the caves, it's the underground waters, it's all that is dark. A barlangok, a víz alatti vizek, a lényegét, minden, ami sötét. Ezek a fő kérdések. You can see this is Margaretin, this is the third name of the... Ez itt Margareta, ez a harmadik neve, ennek a harmadik asszonynak a neve. Margareta. And you can see in that picture how the worship of the female parts. Látjátok ezen a képen, hogy az anyaméknek és a női szerveknek az imádása, tisztelete zajlik ennek keretében. Vannak, amiket ugye... The fertility, they worship the fertility gods. A kelták is a termékenységi isteneket imádták, és az ezzel kapcsolatos dolgokat. Alles Fruchtbarkeitskulte. And so their rituals will always include sexual orgies and sex in any way. És ilyen módon mindenféle orgiákat és mindenféle szexuális tevékenységeket is magukba foglaltak az ő szertartásaik. And when Fernando was teaching, és amikor Fernando tanított, said something that God had called us to multiply and be fruitful. Ő mondott valamit, azt, hogy Isten minket arra hívott el, hogy sokasodjunk és szaporodjunk, és vegyük uralmunk alá a földet. What has Satan done? Tehát mit tett a sátán? Leutánozta ezt a dolgot. So to take dominion, tehát ahhoz, hogy uralmat vehessen, the womb, vehessenek, ehhez imádják az anyaméhet, fruitful and multiply. És gyümölcsözők akarnak lenni, és szaporodni akarnak. That's why there's so much sex when it comes to their rituals. Ezért van olyan sok szex ezekben a szertartásokban. Does that make sense for you? Érthető ez a számotokra? Okay. All right, now we see, this is also the autumn and winter, this is where the basilisk rules over the underworld and the realm. Ez is az ősz és a tél világa, ahogy a baziliszkusz uralkodik az alvilág fölött. Roots of this whole area and France. Ennek az egész térségnek és Franciaországnak a gyökerei. Basel und Frankreich were the ancient cultures of the Celts. A kelták ősi kultúrájára vezethető vissza. And so if your forefathers came from if you're from Europe, then you need to deal with the Celtic roots. Minden európainak el kell bánnia a kelta gyökerekkel. Du dich mit dieser keltischen Wurzel befassen. And so this is very, very important that tehát ez nagyon fontos, we need to repent before the Lord as we recognize hogy az Úr előtt tartsunk bűnbánatot, fertility cults. Amint felismerjük, hogy ezeknek a termékenységi kultuszoknak a gyakorlásában voltak benne az őseink. We can go into any warfare. We must make sure that there's nothing in us that belongs to the devil. Mielőtt harcba megyünk, meg kell győződnünk arról, hogy nincsen bennünk semmi, ami az ördög felség területéhez tartozik. Now we have this water, mummy water. Tehát itt van ez a vízanya. Zum Mutter. And you will find her, she's there at the river Rhine. A Rhine folyónál megtalálható ő. And she is this water spirit that gives birth. Again, ő az a vízi szellem, amelyik szintén szül. Tehát itt is az anyamék imádása, tisztelete domborodik ki. So remember Odili, tehát emlékezzetek Odiliára. Waters and the earth. Ő uralkodik a föld és a víz fölött is, mindkettő fölött. Wasser und Land. Okay, this is the picture of the snake, the serpent that we have there with the basilisk. Ez a kígyónak a képe, amelyik a baziliszkusszal együtt működik. And I want to just show you that the three female deities that we've been speaking about are the three female deities that are used in Freemasonry. És szeretném megmutatni nektek, hogy ez a három női istenség, amikről mi beszéltünk most, ugyanezeket használja a szabad kőművesség is. Die in der Freimaurerei benutzt werden. Now you can see this lady on the right that has the anchor is called the Lady of Hope. Láthatjátok a jobb oldali hölgyet, akinek a horgony van a kezében, őt hívják a remény asszonyának. He rules over Cape Town. Ő uralkodik Fokváros fölött. Supposed to be the Lady of Good Hope. Ő a jó reménység asszonya állítólag. Hoffnung.
And then we have the lady on the other side has got a book roll under her arm. A másik hölgy hóna alatt a bal oldalon egy könyvtekercs van. And she's the Statue of Liberty. She just needs a crown. Ő a szabadság szobor, csak szüksége lenne még egy koronára hozzá. Die Freiheitsstatue. And the lady in the middle is called Charity. És a középső hölgy, ő az jótékonyság asszonya. Female deities rule over this male secret organization called Freemasons. Tehát a titkos férfi szervezet fölött, amit szabadkőművességnek hívnak, ilyen női istenségek uralkodnak. We also know that their temples are built in the form of a womb. És azt is tudjuk, hogy az ő templomaikat is a nő az anyaméh formájára építik, tehát ők is tisztelik az atyaméhet. And this is just some shells, very important. The enemy uses the shells with the water spirits. Ez néhány csiga ház, nagyon fontos, mert a sátán, a vízi szellemek égisze alatt a kagylókat használja. The conference, but vagy csigákat shells are being használnak. Mondtam már a konferencián, akik ott voltak azoknak az embereknek, de ezeket a csigaházakat emberek, keresztények is viselik, és nem tudják, hogy ez a csiga kifejezetten az anyaméhre utal, azt jelképezi. Für das weibliche Geschlechtsteil oder für den Mutterschoß. They would buy music instruments from Africa. Und az emberek hangszereket vesznek Afrikában. The instruments, they've got these shells. És azokon a hangszereken is rajta vannak ezek a csigaházak. The church, and they play music. És behozzák ezeket a gyülekezetbe, és zenélnek rajtuk. They don't know why the church is battling with sexual things. És nem is tudják, hogy a gyülekezet miért küszködik szexuális kísértésekkel és bűnökkel. Because you see these shells have got demons attached to them. Mert tudjátok, ezekhez a csigákhoz is ilyen módon démonok kapcsolódnak. Now this is interesting. We're going to look at the same thing, the same spirits ruling over the waters, and this is the River Rhine. Ez érdekes, most megnézzük, hogy ugyanezek a szellemek uralkodnak a vizek fölött. Ez a Rhine folyó. It's the spirit called Lorelei. A Lorelei nevű szellem kötődik ehhez. Most gyorsan megmutatom nektek, ez egy része a Rhine folyónak. And there is the Lorelei. You can see. Itt van a Lorelei figura, látjátok ennek a szexuális vonatkozásait. Itt van újra ő. Hier wiederum. And that's another one of her. Ez még egy példány belőle. The same mummy water. Tehát ugyanaz a vízanya. So mummy. And she's supposed to sexually lure the men. Állítólag ő szexuálisan csábítja a férfiakat. Okay, did you learn something about Basel? Okay. Megtudtatok valamit Bázelről ennek keretében? What is very important, what we need to learn and understand is the wearing of the masks with every carnival and festival. Nagyon fontos megértenünk és megtanulnunk, hogy a állarcoknak a viselése a karneválok idején, is that they're celebrating the dead. Ilyenkor az a lényeg az egésznek, hogy a halottakat ünneplik. Gefeiert werden. And they kind of like wanted to make fun to try and overcome the fear of dying. Megpróbálnak viccet csinálni az egészből, hogy valahogy legyőzzék a halálfélelmet. Angst des Todes dadurch überwinden kann. And that's why they would wear these costumes and the masks. Ezért viselik ezeket a jelmezeket és állarcokat. Because they were afraid of death. Mert féltek a haláltól az emberek. And we know that the Celts és tudjuk, into worshipping these spirits, hogy a kelták is the spirits of the dead. Ezeket a szellemeket tisztelték, és különösen a halottak szellemeit. Totenkult waren, wo sie die Totengeister anbeteten. And so, if we need to look at Halloween, you need to understand the whole festival of Halloween and Druid worship. Tudjátok, tanulmányozni kell a Halloweennek, a halottak napjának az egész angol száz változatát és a druida istentisztelet formáit. Leaders of the Celts. A druidák voltak a kelták szellemi vezetői. Kelten. And so those are the priests that laid the altars and that brought in the... Ők voltak a papok, akik építették az oltárokat, és ezeknek az isteneknek a tiszteletét bevezették. Betung hineinbrachten. But specifically, they would worship the female gods. De különös mértékben és módon a női isteneket imádták. Gebetet. Okay, we've still, are we going to look at the ley lines of the cities? They're gone. They're probably somewhere. Okay.
Bernard, is there anything else you would like to share? Okay. I just want to hear, do you now understand the altars here in this place? Azt kérdezem, hogy most már értitek, hogy milyen oltárok vannak ezen a helyen, ebben a városban. Now, this is to help you and to give you a guideline to go back to your own cities and ezzel segíteni akartunk nektek, és irányelveket akartunk nektek adni ahhoz, hogy visszamenve a saját városaitokba tudjátok, hogy hogyan végezzétek a szellemi feltérképezést, és hogyan tudjátok a stratégiát felállítani a városotokra vonatkozólag. help you to get going, to just start something. Az a lényeg, hogy segítsünk nektek beindulni, valahogy elindítani titeket a megfelelő irányban. Pictures of the ley lines in the cosmic egg, and there's a strong ley line running from Basel right into Scotland. Vannak képeink a lévonalakról és a kozmikus tojásról, és van egy erős lévonal, ami Bázelből egészen Skóciáig fut. But the Loch Ness Monster God showed us. Emlékeztek a Loch Nessi szörnyre, amit Isten mutatott nekünk? gezeigt hat. And we said, Lord, És azt mondtuk, de Uram, mi itt Bázelben vagyunk, but God was giving us certain tracks. de Isten adott nekünk bizonyos ösvényeket, amiken el kellett indulnunk. Nachfolgen sollten. And what the Celts would do, they would do their rituals here, and then they'd go to Scotland and do some more rituals. És a kelták azt csinálták, hogy itt elkezdték a szertartásaikat, utána elmentek Skóciába, és ott fejezték be őket. Gegangen und haben dort die Rituale weitergeführt. Do you know where the gas fabrik is? Tudjátok, hol van a gázgyár? Bázelben? Here's where a lot of power is released, okay? Ott szabadul fel sok erő a gázgyárban, vagy gyárnál. Gesetzt. Now what we see then is that at the gas factory is an ancient ritual site. Azt látjuk, hogy a gázgyárnál van a keltáknak egy ősi szertartási helyszíne. Kelten. And the ley line that runs through the center of Munster És az a and this Augusta, the old Roman village, lévonal, through the gas factory and right up into Scotland. ami átmegy a Münsteren, átmegy az Augusta nevű római kis falun, és átmegy ezen a gázgyáron is, egészen felmegy Skóciáig. Nach Schottland, aber sie hat 3 Punkte gesagt im Bach. Augusta Raurica, Münster Gasfabrik und nach Schottland. Die gleiche Kraftlinie, die Leilinie, die führt da durch. Okay. All right. That's it. Tehát ennyi. Have you got Fastnacht? A Fastnachtot, They go to Scotland. azt értitek, ugye? Tehát Skóciába mennek, illetve Fastnacht után mennek Skóciába, hogy ott is ünnepeljenek. Wenn die hier gefeiert haben, dann gehen einige nach Schottland. Also es ist ein Brauch und feiern dort weiter. Okay. Now these, the Fastnacht, I want to give you some pictures of Fastnacht. Még néhány képet szeretnék mutatni nektek a Fastnachtról. In the morning, exactly at the clock, strike 4 o'clock in the morning. Az történik ilyenkor, hogy hajnal 4 órakor, pontosan a harangütésre 4 órakor a hajnalban a Fastnacht éjszaka, karnevál éjszakáján, egyszer egy évben hajnal 4 órakor elsötétedik az egész város, Bázel. Die ganze Stadt, Elsötétedik, tehát az összes villanyt leoltják. es darf kein Licht angezündet sein. And then these people that lead in the ceremonies of Fastnacht, they come out with banners, huge banners, És azok az emberek, akik speaking in the spirit. Und eben, vezetik ezeket a karnevál éjszakai szertartásokat, előjönnek ilyen hatalmas zászlókkal, amiken vannak különböző ilyen kihirdetések és megvallások a szellemi világban. This is very interesting because it's a woman, Ez nagyon érdekes, mert wild hair, ez egy nagyon kócos asszony, a guy bending down. aki egy You know the hipster pants where they put the tattoo here on the back? egy férfi alaknak, a legmeggönnyed férfinek a hátán ugrál és lovagol, pont ott ül a csípőjénél, a derekánál, ahova a tetoválásokat szokták tenni. Which is the whole thing with the hipster pants. Remember, I think I've shared with you before. Azt gondolom, hogy már elmondtam nektek korábban, hogy a kígyó tisztelettel függ össze ez a
a derékkal kapcsolatos, derék helyével kapcsolatos dolgok. See the sexual things that get released. Tehát látjátok, hogy in the city. Ezek a zászlók Bázel városában olyan üzeneteket küldenek, amelyek a szexuális dolgokat szabadítják fel. Emlékeztek, hogy mit mutatott nekünk, hogy egy indiánt mutatott az úr nekünk? Huge, and then ez egy másik streets of Basel. Hatalmas zászló, és Bázel utcáin végig menetelnek ezzel a zászlóval. Geführt. And you can see they have joined hands, and so there's covenants. Látjátok, hogy itt bizonyos alakok kezet fogtak egymással, tehát szövetségkötésről van itt szó ezen az zászlón. Ancient picture of Fastnacht, you can see the city walls. Ez a karneval éjszakának, Fastnachtnak egy nagyon ősi festménye, láthatóak a város falai. Mit tanulhatunk meg a bikáról? Here. Can you see the head? Yeah. Látod a fejét? Dort, ein Stier. Látjátok ott az állatnak a fejét, a tulok fejét? In Basel. Hier sehen wir. Figyeljétek meg Egyiptomot Bázelben. See the people walk. Látjátok, hogy az emberek and on their head they have huge lanterns. That's az állarcaikban vonulnak, és a fejükön lámpások vannak, és ezek az egyetlen fényforrások, amelyek megvilágítják ezeket a zászlókat. Lanterns, noch anders. Also alles das sind Laternen und nur die brennen, die über den Masken haben sie Laternen auf den Köpfen. Okay, there you've got some Nazi SS signs. Néhány náci jelkép. There you can see that lightning bolt. Láthatjátok itt a villámot. This was also another banner that was. Ez is egy ilyen zászló, amivel végigmenetelnek a városon. For heaven's sake, is that right? For heaven's That's what it means. For heaven's sake. Himmels willen. Okay, so it's az ég akaratából, vagy valami ilyesmi van ráírva. Ez egy asszony, egy rokkánál, és nézzétek a nagy békát ezen a zászlón. Uh-oh. Here we have all the symbols. Itt van az összes jelkép, ezen a napimádás Dágon. Okay, and he is leading the sheep. És ő is vezeti a bárányait, juhait. For heaven's sake. És oda van írva megint, hogy a menny érdekében, vagy az ég szerelmére. That crosses ez egy híd. Big Basel to Little Basel. A híd, ami a Nagy Bázelből a Kis Bázelbe vezet. Now, one of the pictures that we missed is a big king that is on the Big Basel side, and he's got his tongue stuck out, and he's cursing. Egy kép, amit nem vettünk ebbe bele, az egy olyan kép, hogy ábrázol, van egy király, amelyik a Nagy Bázelben ül, és Kis Bázel felé fordulva kinyújtja nyelvét, tehát tulajdonképpen átkokat szór Kis Bázelre, Nagy Bázelből. Now, Little Basel, where he's cursing, that's where the drug lords are. A Kis Bázelben vannak a prostituáltak, a kábítószeres kereskedők, mindenféle gonosz dolog Kis Bázelben vannak, amit ez a bizonyos király figura átkoz Nagy Bázelből. Diesen Ort. Can you see this is a big shark? Látjátok, ez egy nagy cápa. Hai. Okay, that was another banner. Volt egy másik zászló is. See, what are they doing here? Látjátok, mit csinálnak itt? You know, it looks like the Statue of Liberty. Az hasonlít a szabadságszoborra a feje, de megpróbálják Jézus arcát ráfaragni, vagy ábrázolni rajta, mintha ő lenne a napisten. Okay. Right. That's it. I think you've seen a lot. Ennyi van. Azt gondolom, hogy sokat láttatok most. So, when you go to your cities, take your cameras with you. Amikor elmentek a saját városaitokba, vigyétek magatokkal a fényképezőgépeteket. And do your research, do your homework well. És jól végezzétek el a kutatást, alaposan tegyétek meg a házi feladatotokat, végezzétek el, és ne szaladjatok túlzottan előre. Vigyázzatok. Anna, akarsz valamit mondani? Gateway. Yeah. Okay. We realize that, Basel is very, very important. Rájöttünk arra is, hogy Bázel nagyon-nagyon fontos. Wie wichtig Basel ist? Because it is a gateway to, all three nations. Mert ez a kapu 3 nemzethez is. Ist für alle 3 Nationen. And we felt that if we could focus on these very deep
ancient roots here. És úgy éreztük, hogyha megfelelő módon tudunk koncentrálni itt az ősi kapukra, és itt meg tudjuk a csatát vívni, és itt tudunk az Úrra koncentrálni, akkor az itteni győzelem után már léphetünk tovább. Aufräumen und Land einnehmen, dann können wir von hier aus strategisch weitergehen. Because when you're in war, when you want to take back the ground, mert amikor háborúban vagyunk, secure a place. És vissza akarunk fordulni foglalni egy területet, akkor először biztosítanunk kell egy kicsi, már birtokunkban levő helyet. Nehmen und abstecken. And that's what George Otis Jr. in Transformations he called a beachhead. És ezt nevezi ifjabb George Otis, aki az átalakulások videókat csinálta, ő nevezi ezt hídfőállásnak. Als beachhead. Als Strandkopf. It's where you gain ground and you secure it. Amikor egy területet elfoglalunk, és utána bebiztosítjuk annak a védelmét magunknak, hogy ne lehessen visszafoglalni. And then from Basel we'll be able to continue pushing back the gates. És akkor Bázelből kiindulva tudjuk majd folytatni az ellenség kapuinak a visszatolását. Let's give King Jesus a big clap offering. Tapsoljuk meg nagyon Jézus királyt. Köszönjük Jézus!